hotelből annyira nem jó élményekkel jöttünk el itt. Ezt rárajzolni. Húha, ez az. Extra. És ingyen ide tudsz jönni. Sziasztok! Na, elindultunk Aonangból észak felé, és ahogy majd megyünk felfelé, több helyen is meg fogunk állni, amit érdekesnek találtunk, és mindenképpen meg szeretnénk nézni. Amúgy a hotelből annyira nem jó élményekkel jöttünk el így az utolsó napon, mert megkérdezték, ahogy általában szokták, így az esetek mondjuk 70%-ában, hogy milyen volt az itt tartózkodás, tetszette, volt-e valami gond, és akkor mondtuk, hogy mi volt, elmondtuk, és akkor, hogy hívta a menedzsert, mert csak ezt tanulta meg, hogy meg tudja kérdezni, hogy minden rendben volt, és akkor, hogyha mondják, hogy igen, akkor oké. De mi azt mondtuk, hogy nem, és felsoroltuk, hogy mi volt a probléma, mert volt egyébként. Aztán jött a menedzser, és elég kelletlen hangnemben beszélt, szóval nem úgy, ahogy egy hotelmenedzsernek beszélnie kell az ilyen helyzetekben. Úgyhogy ez annyira most így nem tetszett, de ezt majd orvosolni fogjuk, ezt a problémát. Igazából, hogy értsétek, hogy mi volt a gond, az, hogy találtunk időközben egy olyan problémát, hogy csöpögött a csap, de hogy folyamatosan tiszta víz volt a fürdőszoba, és találtunk egy szúnyogtelepet is. Úgyhogy most már értjük, hogy miért csíptek meg minket a szúnyogok, és akkor ezt így elmondtuk, de ugye tegnap egész nap nem voltunk a szobába, szóval nem is értettük, hogy miért kellett volna rögtön szólnunk. Hát este 10 után értünk vissza, ugye, miután megnéztük azt a tűzsót, még utána sétáltunk, stb. Igen, mert ugye ezt hozta fel indoknak, de ez is csak egy kifogás volt, hogy miért nem szóltunk. Egyébként meg hozzáteszem, hogy szóltunk, csak nem a recepción, hanem a takarító személyzetnek, hogy legyen feltakarítva, de nem takarították fel egyébként, mert valószínű, hogy nem értették meg, hogy mit mondtunk. Ez van, de igazából azon kívül jó volt meg minden, leginkább ez zavar minket a legjobban, a stílus, ahogy előadta magát a csávó. Hogyha azt mondta volna, hogy sajnálja, és akkor esetleg, mit tudom én, ad az útra vizet, akkor az tök jó, annak tök örülünk, de nem úgy beszél velünk, mint egy utolsó szarral, érted? Szóval hotelmenedzser, azért mégis tudnia kell a problémákat kezelni. Azért mondjuk úgy, hogy eddig egy Tájföldről nem ez az általánosítás, hogy így viselkedjenek az emberek. Lehet rosszul kelt fel, csak éppenséggel mondtam is neki, hogy nem rajtam kellett volna, hogy letöltse a problémáját. Ezután pedig ugye megtankoltuk az autót, ez volt az első tankolásunk így az út során. Tök egyszerű volt, mert segítettek is közben. Oda jött egy hölgyemény, rögtön kérdezte, hogy akkor mennyit és miért, és már tette is be. Tehát semmit nem kellett igazából csinálni. Igen, utána kifizettem a tankolást KP-ba ott rögtön neki, és pontos összegre állította be a pisztolyt, ugye lekattant, mit tudom én, 1018-nál, és utána akkor még nyomott rajta, akkor 1032 lett, utána beállította, hogy 1040-nél megálljon, és akkor meg is állt, odaadtam neki a pontos összeget, és adott még 2 üveg vizet. Most kiszállunk WC-re az egyik benzinkútnál. Az a jó, hogy ilyen helyeken el lehet menni általánosságban, ahol nagyobb pihenő van. És most is látjátok, van itt egy 7-Eleven, 5 Star, kávézó, Amazon Café, ez nagyon ismert, meg elterjedt itt Tájföldön. Na, úgyhogy menjünk el akkor. Tomi meg én most mindenáron smoothie-t akarunk inni. Én olyat, amit tegnap ittam, azt az ananászos kókuszosat, az nagyon-nagyon finom volt. Viszont itt nincsen, én úgy vettem észre. Úgyhogy hát ha találunk majd később az út mellett. Van free sunbed, lehet napozni
Nem, mint hogyha a kis testecskémnek most napra lenne szüksége. Mert úgy lesültem tegnap, mint a franc. De azért a strandpapucsot felveszem. Thaiföld keleti részén jövünk most jelenleg keresztül. A 4-es úton Phang Nga régióban vagyunk, és rengeteg tengerpart van itt, meg üdülőhely, nagyon közkedvelt. Ez itt például látjátok, hogy rengeteg kókuszpálma van, Coconut Beachnek hívják, és megbeszéltük a Tomival, hogy most itt egy koktélt vagy valami smoothie-t fogunk elfogyasztani, hogyha találunk. Remélem, hogy találunk, úgyhogy gyere Tomi, nézzük meg. Itt is, hogyha szeretnéd, akkor ebben a tengerparti nyugalomban megmasszíroznak téged, elő van készítve minden, a krémek, matracok, és szerintem nem is olyan drága. Itt lehet, hogy tudunk inni smoothie-t. Could we have for takeaway or for... That's gonna be awesome. Kicsit itt drágább, 70-be kerül a sima, és 80-ba a mix, de úgy gondoltuk, hogy most itt elfogyasztjuk emellett a szép kilátás, mert ez sokkal jobb, mint az autóba útközben, az biztos. Hát annyival nem több egyébként. Nem, mert 20-szal, hát az igazából semmi. Szerintem ez nagyon-nagyon jól néz ki. És tele van nyomva. Biztos, hogy friss, ugye. Itt a kókusz, ananász megterem, meg nyilván a passion fruit, meg a mangó is. Úgyhogy igen, ilyeneket kell itt inni. Ez nagyon finom. Megkóstolod az enyémet? Tudod, önzetlenül megkóstoltatom veled. Jó, de az enyém jobb. Hát azt majd én megállapítom, hogy a tiéd jobb-e. Ha adok belőle. Hát persze, hogy adsz. Szerintem össze kéne öntenem a kettőt. Na, csak óvatosan. Add ide. Tessék. Ugye, hogy az jobb? Mind a kettő. Nem. Vald be, hogy ez jobb. Ez is finom. Nem. Vald be, Nekem hogy... ez a mangós ízlik. Tamás, tényleg? Vald már be. Most olyat akarsz bevallani velem, ami nem igaz. De ez igaz. Hát ez a vicc benne. Nagyon jó. Perci előbb említette az árakat. Itt vannak. 400 és 500 baht környékén megy a masszázs egy órára. A korallokkal kapcsolatban mondta nekünk a guide, hogy a kínaiak letördelték. Tehát kiemelte, hogy nem a turisták, hanem a kínaiak letördelték. És még egyszer megemlítette őket, amikor mondta nekünk, hogy mikor kiszállunk, akkor ne legyünk olyanok, mint a kínaiak, ne legyünk olyan hangosak, mert ők nagyon hangosak. Hogy ezt én nem tudom, hogy miért mondta, hogy van egyfajta ellenszem talán a tájok meg a kínaiak közt. Amúgy ez a beach, ez tök jó, ezért akár a gyerekeseknek is optimális lehet, mert elég sekély a víz. És nagyon szép, és nem koszos egyáltalán. És most apály van amúgy, azért tudunk itt sétálni. Itt is víz szokott lenni. Okay. It's not empty. Hello, Brian. Thank you. Milyen segítőkészek, azt hittem, hogy kiürült már, mert ugye nem látta, hogy van benne, és rögtön el akarta venni, hogy kidobja. Pedig nem is itt vettük. És akkor szerintem most már menjünk tovább, sétáltunk egy jót, megittük a smoothie-t, haladjunk északra. Megérkeztünk ide Ranong tartományba, ami Thaiföldön kevésbé ismert, azonban annál értékesebb, mert rengeteg termálfürdő van itt, meg természeti kincs. Amit tudni kell még erről a tartományról, hogy ez Thaiföldnek a legcsapadékosabb tartománya. Éves szinten 4-5 ezer milliméter csapadék esik májustól novemberig. Most, hogy itt megálltunk, feltűnt nekünk, hogy rengeteg kendős nő van. Itt mennek az utcán. Most is jön, nézd meg, ezt vedd föl gyorsan. Na, ezek nem kendős nők, de kendős és hosszú ruhájú férfiak.
Ez azért van, mert közel vagyunk Myanmarhoz, és ők bevándorlók átjöttek ide Thaiföldre dolgozni. És mi már nagyon vártuk azt, hogy az ilyen helyeket is meg tudjuk nektek mutatni, ami a turisták által kevésbé ismert, mert tényleg akkor itt most a Thaiföldnek az igazi arcát láthatjuk, nem pedig azt, ahol a turisták vannak. Most pedig induljunk tovább, mert még az utunk fele hátra van. Megérkeztünk ide Ranongba, kicsit elfáradtunk, nem is az út miatt, mert annyira nem volt hosszú, de a meleg viszont kiszívta az energiánkat, és biztosan láttátok útközben, hogy voltak ilyen ellenőrzési pontok, amiken áthaladtunk, hogy így zónákra volt osztva. Azt azért van, mert ugye közel van a határ, és akkor ilyenkor a bevándorlókat is ellenőrzik, elkérhetik az útlevelet, vagy a személyit a helyi lakosoktól, stb. Aztán ami volt még ilyen kapuk, na ezek a város határainál szoktak lenni, általában a király meg a királyné van rajta, és az is azt jelenti, hogy a táj emberek mennyire tisztelik őket. És ugye vannak itt szabályok, hogy nem szabad semmiképpen sem, hogyha pénzt látsz a földön, rálépni például, mert az is tiszteletlenség, vagy tiszteletlenül beszélni a királyról, például. Ugye a pénzre azért nem szabad rálépni, hogyha esetleg még ezt nem említették volna, mert nyilván az ő képük van rajta. Menjünk be, mert én most arra várok, hogy végre mehessünk felfele. És itt is van az a visítós madár, aki mindig egyre magasabbra viszi a hangját. Szabad itt... Ez szép lesz majd most kitölteni a rendszámot, majd ráfestegetem a rendszámot. Ez tök jó. Fogalmam sincs. Amúgy Bangkoki a rendszáma az autónak, azt már fordítóval megnéztük, csak éppenséggel majd nem tudom, hogy fogom ezt rárajzolni. Nyilván, hogy mivel északra jöttünk, ezért olcsóbbak a szállások is. Nézzük meg, hogy mit rejt nekünk a hotelszoba. 31 euróba került. Szerintem ez jó ár volt, eddig ez a legolcsóbb. Az a legfontosabb, hogy tiszta ágy, tiszta fürdőszoba. Szerintem elég korrekt ennyi pénzért, már nem azért mondom. Főleg, hogy csak egy éjszakára jössz, tulajdonképpen a vándor csak betér ide, alszik egyet, és holnap indul tovább. Na, biztosan észrevettétek, hogy váltogatjuk az akciókamerát, meg ezt a nagy kamerát, azért, mert nyilván, hogy sokkal egyszerűbb ezzel a kis kamerával menni, és előre elnézést kérünk, de valószínű, hogy most csak a kis kamerát fogjuk vinni a piacra, mert sokkal egyszerűbb az, hogyha valami van, gyorsan előkapod, és akkor már tudod is venni, de azért a mikrofont elvisszük, hogy a hangminőség megmaradjon, és remélhetőleg azért a kép sem fog annyit romlani. Úgyhogy igazából ennyi. A hangból meg a képből legalább a hangot hozzuk. Igen, igen. Mert mondtátok sokan, hogy jó a képminőség, és ezért próbáljuk mindig a képminőséget tartani a nagy kamerával, hogy azért valamennyire a színeket, meg ezeket a dolgokat, amiket mi látunk, élethűen tudjuk nektek visszaadni és bemutatni. Igen. Ez a Ranong amúgy egy kis békés, nyugodt település. Közben nekem meg kéne keresnem, hogy amúgy melyik az az étterem, ahova beszeretnénk menni. Hogy beszeretnénk egyáltalán, ugye? Mert vannak itt érdekes helyek. Sokáig néztük, fél órán át kerestük az éttermet, hogy akkor hova menjünk. Aztán végül közösen eldöntöttük, hogy akkor ez lesz. Mégis valami helyi legyen, de ne olyan, mint mondjuk múltkor az a piac. Az nekünk nagyon nem tetszett. Ez az, igen, ott van ez, mert ott van a jele. Csirkesztéket eszik ragacsos rizssel, én meg sertésztéket eszek ragacsos rizssel, de még majd lehet, mindjárt megnézem az étlapot, egy valamit még lehet kipróbálnunk. Valami kis apróságot, semmi extra. Általában meg szokták kérdezni, hogy csípősen szeretnéd, vagy nem, mert ők ugye nagyon fűszeresen esznek, meg csípősen, és van egy ilyen nagyon-nagyon csípős chili paprikájuk, amit imádnak enni, nagyon szeretik, és ezek nyilván elpusztítják ugye a baktériumokat, és ezek a nagyon csípős ételek. De
hogy van-e nekik olyan levesük, hogy rákleves. És az is egy ilyen helyi specialitás itt a környékről. De nem tudom, hogy melyik az a tom yum? Igen, ez a tom yum. De melyik a zavaros, vagy mindegyik tom yum. Van különböző ízesítésük, és mindegyik akkor az. Ebből lehet egyet választok, meg akarok kóstolni mindenképpen valami specialitást innen, ha már itt vagyunk. Az azért hozzátartozik az egészhez, hogy közben megüresedett itt ez az asztal, és úgy döntöttünk, hogy ide átülünk. Egyrészt van háttámlánk is, mert ott a másik asztalnál nem volt. Meg itt nyugodtabb, kevesebb szúnyog jön esetleg ránk, bár befújtuk magunkat mielőtt eljöttünk, de itt kellemesebb, nem zavar minket senki. Akkor ott van szembe a konyha, jobb oldalon, bal oldalon pedig a mosogatás folyik, és úgy láttuk, hogy elég magas hőfokon kezelik az ételeket, tehát csak úgy lángolt a Juli néninek a kontya. Szóval, srácok, ez a helyi specialitás. Ott van a csípős az oldalán, ez a piros, ez a pici kis paprika, amit ők esznek. Ilyen nagyon-nagyon pici, de nagyon-nagyon bitangerős. Itt az oldalán csak Ja, én föl ezt még van nem vágva. is láttam. Igen. Úristen! Tehát ezt mind bele kell tenned. Ők beleteszik. Mind. Hidd el, ők ennyire csípőse lesznek. Ennyi jobb. Na kóstoljuk meg! De extra íze van, azt a mindenit neki. Nagyon friss íze van neki, sós, friss. Citromnád. Citrom nem? Igen. Ez gyömbér, nem? Igen. De itt a helyiek úgy hívják, hogy galanga, ez a táj gyömbér. Tehát valamivel erősebb, csípősebb az íze. Aztán halszósz, paradicsom, gomba, koriander és kókusztej. Ezekből van ez a leves. Nagyon finom. És ezt nagyon szeretik nem csak a helyiek, hanem ez egész Tájföldön elterjedt. És amúgy, ami még ennél híresebb ez a leves, amiről többen hallottatok valószínű, az a tom kha gai. Az a különbség a kettő között, hogy a tom kha gai az krémesebb inkább, és azt általában én még csirkével láttam, hogy azzal szokták enni. De nagyon finom mindkettő. Na milyen a kaja? Nagyon-nagyon finom. A csirke, az finom szaftos, tehát látszik, hogy tűzön készül. És a rizs? Az is jó. És az a jó itt ebben a helyben, hogy csak helyiek vannak itt. És általában a tárcsaládok azok nem főznek otthon, mert az éttermekben nagyon olcsó a kaja. És most is eljött ide már 2 tárcsalád, sőt 3 ül ott a másik asztalnál, és esznek. Mert így sokkal olcsóbb, mint megfőzni otthon. És milyen igazuk? Igen. Élvezik az életet. Több idejük marad a főzés helyett bármi másra. És a Merci meg megette a táj nemzeti ételt, a khao man gai, ugye a csirkés rizs. Milyen finom volt az is. Az a jó itt, hogy ugye friss alapanyagokkal dolgoznak, látjuk, hogy most készítették el, rengeteg zöldséget, gyümölcsöt termelnek, ugye vannak haszonállataik is. És használják ezeket a dolgokat, és ők mindent, és ők termelik ezeket meg, vagy termelőtől veszik meg, nem a nagykereskedésben, és ezért tud ilyen olcsó lenni a kaja. Illetve még azért, mert rengetegen árulnak ugye ételt a piacokon is, különböző éttermekben, és hogyha valaki megdrágítaná az árait, akkor nem mennének hozzá, mert mondjuk 5 méterrel arrébb van egy másik árus, aki jó áron adja ugyanúgy az ételt, és ezért inkább kisebb haszonkulccsal dolgoznak, és így több a bevételük. És ezt ajánlanám én is a legtöbb embernek, kisebb haszonkulccsal, de legalább akkor mennek oda folyamatosan. Igen, mert ugye te is, illetve sok ember szerintem közületek is, illetve mi is úgy nézzük, hogyha van egy étterem és hong az ürességtől, hiába jó az értékelése, bár biztos, hogy nincs annyi neki, de nem biztos, hogy oda be akarsz menni, mert akkor téged mindenki ott téged néz, és akkor nem érzed magad úgy jól. Nem jobb, srácok, nem jobb egy ilyen helyre beülni, nézzetek meg, az összes asztal tele van, és családokkal, és az emberek jönnek enni egy jót,
És ez nekem nagyon tetszik, hogy így elvegyültünk a helyiekkel. Tehát mi vagyunk most itt az egyetlen kaguktojások. Nincs egy turista se, mi is turisták vagyunk itt, de mi azért vagyunk itt, hogy megismerjük. Igen, ezt szeretjük. Pontosan ezt mondjuk nektek mindig, hogy ilyen kis helyekre kell elmenni, és nagyon kedvesek az emberek amúgy. 268 baht volt a számla, benne volt a leves, benne volt a 2 főétel, és ez körülbelül 7 eurónak felel meg. Na most mi egy kicsivel többet hagytunk, de még így is azt mondom, hogy ez nagyon-nagyon megérte, srácok, hogy ilyen olcsón tudsz enni tényleg, főleg így vidéken. Tehát itt csak a repülőjegy a drága. Hogyha ilyen helyekre jössz, még itt is van tengerpartod, ahol most vagyunk, van olcsón szállásod, van olcsón étel, amit meg tudsz enni, tehát naponta a szállással együtt elköltesz olyan 40 eurót. Az semmi. És az emberek nagyon kedvesek. Szerintem egy ilyen helyre sokkal jobb eljönni, mint egy turista paradicsomba. Igen, és olyan élményben van részed, hogy egy trópusi országban vagy, újakat látsz. Tehát nem olyan, mint a megszokott, mondjuk, hogyha már sokat jártál Európába, és unalmas, akkor gyere ide, és nézd meg ezt, mert tényleg jó. Nézd meg, kölyökkutya, nézd. Kis kölyökkutya. Szia! Melege van a kicsinek. Van még vagy 30 fok mindig. Csak már nem tűz a nap. Ide értünk az Old Markethez, és még mindig vannak nyitva standok, pedig este 9 óra van. Ugye most jelenleg a Raksavarin Hot Springsnél vagyunk, ami Ranong belvárosától, ahol az előbb voltunk, körülbelül egy olyan 5-7 perces autóútra fekszik, de akár biciklivel, illetve gyalog is el lehet ide jönni. És Ranong nagyon híres a hőforrásairól, illetve a termálvizeiről, a kristálytiszta termálvizeiről, és az itt lakók is nagyon szeretnek ide járni, de miért is vannak itt hőforrások? Hát azért, mert vulkanikus eredetű, illetve vulkanikus részen vagyunk most jelenleg. Forrásnak a vize egyébként változó, 40-65 fok, van több fajta forrás is. Sajnáljuk, hogy most már így beesteledett, de lehet, hogy még holnap ide vissza fogunk nézni, hogy meg tudjuk nektek nappal is a helyet mutatni. Egyébként az erdő közepén fekszik ez a termálforrás, és a vulkanikus eredetű hőforrásoknak köszönhetően tele van pozitív ásványi anyagokkal a víz. A helyiek és a turisták ellazulni és egészségügyi problémákra is használják, több minden miatt járnak ide. 3 fő forrása van, meglepő: apa, anya és a gyerek forrás, aminek különböző hőmérsékletű vizek törnek fel ezekből a forrásokból. A víz tisztán és természetesen szűrve tör fel a földből, ezért nem büdös, mint néhány más termálvíz Tájföldön. Itt az egyik legtisztább ivóvíz található Tájföldön, ugye ez nagy probléma itt az országban, hogy az ivóvíz sok helyen nem is iható, tehát a csapvíz nem is iható. Ugye mi ivóvíznek hívjuk, mert ugye meg tudjuk otthon Európában inni a legtöbb helyen, sőt a lehető legjobb vizek jönnek a csapból, de sajnos itt ez nem így van, kivétel Ranong. Amúgy az a vicc, hogy se kerítés semmi, nyilván takarítják most itt ezeket a forrásokat, de be lehet csak ide jönni, ez egy ilyen parkot képzeljetek el, fákkal meg mindennel körülvéve, közben itt csörgedőzik mögöttünk a patak, és meg lehet nézni ezeket a melegvizes forrásokat. Úgy látom, hogy ott fölül van egy kút, az gőzölök, gyertek és menjünk, nézzük meg. Úristen, ez tiszta forró amúgy. Forró a víz. Azt a mindenit neki. Soha sehol nem tapasztaltam, hogy van egy ilyen természeti kincs, és ingyen ide tudsz jönni, bele tudod mártani a lábadat, akármi. Ez mennyire király dolog már. 30 fok van, ugye említettük nektek, és úristen, ez nagyon forró. Én most ide hozzányúltam, és nézzétek meg, hogy az ásványi anyagok ide hogy ki vannak csapódva a kútnak a szélére. Ebbe nem bírnám így beletenni ebbe a kútba a kezemet, mert annyira forró, hogy széttégne a bőröm. És akkor ide most még én befotózom nektek, hogy milyen ásványi anyag tartalma van a víznek. Hoztam a táblát, és akkor ezt le fogjuk fordítani nektek is, meg magunknak is, hogy miből mennyi ásványi anyag található a vízben. Látjátok, hogy milyen jó, hogy az ember nem is gondolná, hogy ilyen finom ivóvíz van itt Tájföldön. Mindenkinek más jut az eszébe Tájföldről, és egyébként bevallom, hogy nekem is, de most legalább látjátok, szembesültünk vele.
Annyiban helyesbíteném az előző kijelentésemet, hogy van nyilván fizetős része is ennek, ahova be lehet menni, úszni és jobban megmerülni, nem csak így a medencének a szélére ülni, de ez is milyen jó, hogy van lehetőséget, ha nem akarsz bemenni fürdeni, de legalább kipróbálni ezeket a meleg forrásokat. Ha tetszett ez a mai videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ha kérdésetek van, kommenteljetek nekünk, és tudjátok, lehetőségetek van csatornatagnak is lenni. Találkozunk a következő részben, addig is, sziasztok!